Sziasztok, én Martinez vagyok, és ez most a Sky Mini negyedik rész, azt hiszem, vagy harmadik. Úgyhogy kezdjünk is el bele. Ja, és igen, sztár vendégünk a King Máté. Köszönjék, King Máté. Hát igen. És most nekem cipőt kell keresni, mivel nincsen. Ja, és egy bejelentést szeretnék mondani, hogy van egy, most már egy mikrofon felhallgató, és most már halljátok a társamat. Várj, akkor védelek. Jó, és még tudom, hogy miért kaptam Razer Tiamat 2.2. Úgyhogy gyere utánom, szerintem, ó. Ott a gyerek, azt hiszed, hogy kemény vagy, mi? Megöltem. Elkezdett, hogy megölt. Fordítva inkább. Oh. Megvan a cipő. És meg is van így, akkor már a diaszett, yeah. Hát amúgy volt nekem 4 diaszettem, csak utána olyan bolond voltam, hogy mindegyiket elveszítettem. Ja, én is hát én 5. De én most már rendszeresen 2 lesz benne. Ja igen, azt hiszem. Olyan buta voltam, hogy nagyon laggolok, elnézést néző, de Matthew 9-nek adtam 34 darab aranyalmát, nem encsiset, aranyalmát, símát, és egyszerűen nem kellett volna, mert nem adta vissza. Na ezért nem fogok most én szövizni vele. Tényleg hány ölésed van? Nekem 524. Tudom, elnézést. Nézem, hogy hol is vagy. King Máté. Nem, egyszerűen nem látom. Hát... Mindegy, nem látom. Gyere a havasra, vagy jégesre. Mindig összekeverem, mert mindig úgy mondom, hogy havas, mert hóból van, nem? Nem is jó jégből, de az alatta van. De amúgy hóból van. Nem értem, hogy miért laggolok ennyire. Na, végre. Diaszettes, hallod? Egy vasszettes lelőttem nemrég. Figyeld már. Ennyi? Hallod? Neki több cucca volt, azt én meg lelőttem. De nem diaszettest. Hallod, már volt olyan, hogy már nagyon hasított. De ez csak videón kívül. Ja, és igen, a Cube játékot elkezdtem, igen. Végigjátszás második része megvan. Hát igen, nem is kellett volna csinálni arról, mert jó, kedveltem, de ugyanúgy csináltam, mint a Herbie. Úgyhogy elnézést, de én egyszerűen megakadtam azon a résznél. Első, hogy most meg fogunk menni, hát az diakord lesz.
De van, csak nekem ugye meg fogom csinálni a második diaszettet, érted? Egyszerűen magamtól lezuhanok, de nem tudom miért, nem nyomok semmilyen gombot. Hogy megtalálják a kiskaput, ért? Azt a jó, engem nem is érdekel. Ugyanezt csinálta velem, mint a pénzzel, hogy mikor mondtam, hogy mire költöttem, akkor engem nem érdekel. Akkor mi a fasznak kérdezem? Hallod, az első részt, az Empire Craftnak az első részét megnézték, úgy nem is tudom, 21-en, jó, nem sok van, még csak 38 megtekintésem, elnézést, de még most fognak följönni a Én grat beszélgetés közben meg leestem, nem baj. szeretném, ha lenne, Mm, szeretném, hogyha ugye hol is tartottam? annyira lenne legalább pénzünk, Várj, elfelejtettem. gyere, menjünk el, vegyünk neked egy cipőt, Mindegy, hagyjuk. mert furcsit. Ja igen, az első résznél a bénázás az volt, mert nagyon lagoltam, meg minden volt, meg a háttérzaj. Milyen? Milyen, nem is nézem. És tudod mi a hiba? A lag. Mindig a lag. Ha elkezdem a videót, akkor mindig laggolás van. És igen, látom mennyinél tart. Már csak 4 perc van hátra, ezért még néhányat megyünk, azt vége. Elnézést, emberek, de csak ennyit tudok. Lehet, hogy még Counter-Strike videó is lesz, mert ugye ebből most nem mondod komolyan, hogy te is csézel. Elnézést, de nemrég ismerkedtünk meg, és akkor nem is tudtuk, hogy csézünk. Akkor, aha. Annak Nike-ja volt, annak Mustang, annak mindennek Cségó azért nem, mert egyszerűen a Steam nem fogja nem indítja el, úgy mondom inkább. ezért uram jól nézzünk ki, tudod? Mert ezt táplálta belém, hogy Mert hiába töltöm le, és akkor el akarom indítani, utána kiad egy hibarendszert, hogy valami hiba, azt fú. Be akartam, igen, truck szimulátoroztam is, csak arról azért nem csinálok videót, mert mire odaérek már fú, abból szenvedés lenne, az senki. olyan pusztulatos ruhája. Úgyhogy Eljött 3 zsák ruhájával szolgáltunk. megvan a diakard. Yes. Szerintem ezután csinálunk egy Csi 1.6 videót, nem? Ott még így is utána. Szinte ezt Van neked magyar szerók, vagy valami? azért nem értem, hogy ha most ő úgy most Angolokkal nekem teljesen mindegy. sokkal jobban néznek ki a ruhái, mint akkor, mikor eljött attól a nőt. Érted? És Azért, mert legalább nem tudnak beszólni. azt, hogy miért? Hát mondom, hogy neki nem jött semmi. Mondom, hogy nézett ki, mikor eljött onnan? Milyen ruhái voltak? Fele ruha, azért munkás volt, a másik fele meg tök téma. Hát, Hát mikor eljött a randevúmra, ilyen nagyon régi patalott farmer volt rajta, meg egy stretch, ilyen fehér, ilyen hosszú pulóver volt rajta. Hát nem is tudod, mire jött. szerinted én már 2 éve tanulom. Meg egy fekete kabátja, ami már azt mondtam, hogy lerohadt volt. Hát miért jó ez? Az ember 5 év vettem a takúba Na jó, elárulok annyit, hogy én is. magához, aztán már Mert amúgy én első és másodikba tanultam, meg plusz negyedikbe, meg most 5-be. Az hidd el nekem, hogy ezt a gyúrás, vagy a portéma, Igen, kimondtam, nézzük, 5-es vagyok. hallod, mondom, az is Igen. mondom, írja neked, hogy már nem tokok. De valami nő, de Na szóval, állítólag be volt tudva a vetkó. de attól még nem nagy szám. Úgyhogy, na szóval, hát köszönöm, hogy itt voltatok, és hát remélem, hogy most már innentől minden jó lesz, és más is fog benne lenni a videóban. Úgyhogy ezután következik a Counter-Strike 1.6 videó, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, és